Sziasztok, én Tom vagyok, itt van velem Erpi. Ali. És PD-jezni fogunk. Ebből volt már egy rész, de miután csak egyedül tudtam játszani, mert Erpinek még nem volt meg hozzá a gépe, ami elviszi, most már megvan. Neki is ugyanolyan gépe van, mint nekem. Jó fasz. Jó. Mi a jobb? Több a tárhely benne, meg mi még, ami olyan nagyon... Húha. 1 gigával, na mindegy. 1 giga az 1 giga. Az 1 giga, az 1 giga, az igaz. Rég volt videó, ennek az az oka, hogy iskolában járunk mi is, meg ilyesmi, kevés volt az időnk. Na most megjött a nyári szünet, a meleggel együtt. És reméljük most több videó lesz. Na, akkor egy nightclubot fogunk very hard szinten csinálni. Egy napos. Látom, te a skillekbe turkálsz. Én csak kattingatok. De közben megmutatom a nézőknek. Nekem egy kicsit ilyen össze-vissza vannak a dolgok sajnos. Viszont RP a Ghostra megy rá teljes mértékben. Nem teljesen, csak addig hát nem teljesen, de a nagy, tehát hogy megvan neki ez az EMC dolgo, tehát a EMC jammerrel ki tud nyitni ajtókat, meg hullákat pakol, stb. hát igen, elég sok mindent meg gyorsan ki tud pakolni. Én amit most akarok elérni, az a Mastermindnál van, ez a magunk mellé tudjuk állítani az ellenséges rendőröket, és akkor azok velünk vannak. Ez, amit most ki akarok észelni. Utána, amit ki akarok észelni, az itt van az Enforce-nál, hogy tudjak fűrészt vinni magammal, mert akkor elég gyorsan ki tudunk mindent fűrészelni. Meg esetleg még a turret, ha belefér. Na mindegy, erről ennyit. És akkor mehetünk szerintem, hogyha kész vagy. Jó. Start. És akkor... veszünk egy ilyet, egy ilyet. Szerinted mit érdemes még megvenni? Itt. Mi ez, hogy rossz zene? Bad music. Nem tudom. A loot drop trackot, azt hiszem. Oké, megvan. Van itt egy olyan dolog, hogyha megveszed, akkor mindig egy helyre fog jönni. Oké. Az megvan. Többi. Többi nem kell, ugye? Kell a többi is? Nem hiszem, hogy kell, hát nem tudom mi az a bej, ezért az a rossz zene. Azt én sem tudom. Na mindegy. Jó, elég lesz ennyi szerintem, na menjünk. Te hozod gondolom a izét, igen, jammert, én hozom a healt. Oké, mehetünk. Ready. Nem ready-zel? Vissza is a... Ja, hogy elmentél. Jó. Lenémítottam magam. Jó. Ready-zel? Még mindig nem tudom mi ez a bad music. Ezt elszkippeljük szerintem. Na. Felkészült vagyok, úgyhogy megírom a bérletem, jó? Jó. Jókor. Most kaptam meg. Legjobb. Felvétel közben bérletet írunk. Na jó. Ti. Jössz? Mondom, írok. Hát de gyorsabban. Tudod milyen sok szám van rajta? Hát aztán nagyon sok. Igen. Itt a csúnya bácsi, aki kint akart minket tartani. Jó, de annak is milyen izéje van. Menj előre, hogy legalább te Nem mutasd jöhettek le. be. Tök mindegy. Na, bemegyünk? Mehetünk. Mindenki rám vár, hogy menjek be. Hát miért ne? Csúnya bácsi. Igen, a csúnya bácsi. Itt benézek amúgy, hogy van itt valami. Itt elméletileg. Hello. Hello. Ez a Randa bácsi alig ment arrébb. Itt volt egy bácsi, aki elment. Nem akar odébb menni? Arrébb ment. Nem bírtam bemenni mellette. Akkor jó. Most már beenged. Szuper.
Nagyon csapatják neki. Oh. Az a kemény 6 ember, az ott nagyon durva. Már van. Mi ez? Ne. Őr az arcodba. Igen, észrevettem. Jaj, lent vagy. Hiha! Hoppá. Mi történt? Találtam, hogy jött az arcomban. Látom. Ott, nem is vagyok itt, nem látsz? Bemenjek arra hátra egyáltalán? Én elfutottam. Egyik. Na, nem jó. Na jó. Ajjaj. Nem. Ez melyik? Ez én. Ez te vagy. Jöttem a kártyáért. Keycard. Oké. Csak vissza kell jönnöd, én jelölgetek neked. Hopp. Van egy kamera oda bent. Oké. Itt a barátunk, az egyik barátunk. Ott a kamera. Hol? Jelöld be. Bejelöltem, Nem, ott az van van. egy másik ideben. Ott van. Hopp. Itt nem fog tudni átmenni szerintem, kivéve hogyha... Szerinted, hogyha itt átmegyek előtte, akkor mennyire leszek gyanús? Ne. Jó. Maradj a seggeden. Bejöttem én is. Hullazsák. Ó, itt van ammo. Na, nyissuk ki. És reméljük, hogy nem lesz senki itt. Most már szerintem fölvehettem a maszkot, nem? Nem, maradj nyugodtan maszk nélkül, jó lesz ez neked. Kösz! Nem tudok legugolni se. De beállok ebbe a sarokba. Hogy Maradj googolva. nem tudok googolni. Maradj a sarokban. Vagy gyere, szedd össze a pénzt. Hát fölveszem a maszkot. És már tudok googolni. Sőt, világítani is tudok. Ha? Nem kell, hogy világíts még a végén észrevetni. Ez mi Szedd volt? össze a pénzt. Ez mi? Mit Valaki... csinálsz? Én nem csináltam semmit. Akkor mi miatt mizel? Nem tudom. Asztalon van pénz. Ezt mondta. Nem. Ez hol? Ezt revettem én is. Hogy ez? Egész jól. Na. Hűha. Ne, de... Ami ne vegyenek észre. De ez hol van? Meg honnan? Hol az emeleten van, szerinted honnan vesznek észre? Hát, és szerinted hogy fogunk innen kimenni akkor? Hogy. Simán. Igen? Jó. Hova dobáljam le Én a nekem is van lámpám. dolgokat? Hova dobáljam? Miért most elvittél zsákot? Igen, egyet elvittem. Nálam van egy. Minek? Hát most... Nálad nincs is zsák. pedig felvettem egyet. Hát ez zseniális Aha. volt. Jaj, nézzétek el azt sok szerencsétlenkedést. Át tudod dobálni hozzám, vagy fordítva kéne? Minek? Ja, Nem hozzá. jó. Így is meg lehet oldani. Elmenjünk a másikért. Jó. Hoppá. Nem, jók vagyunk. Egyelőre. Itt nem fogunk kijutni, van egy olyan érzésem. Jó. Ne csináld. Nem tudom, mit csináltam. Talán vagyok. Igen, tököm. Ammo. Én állítok egy kicsit a brightness-em, mert az a baj, nekem olyan sötét a monitorom, hogy amúgy is kell egy újat venni. Hát ez se segített sokkal többet, de lényegesen pici. Tomi. Nem én voltam szerintem. Vagy Nem a ott van. fenét nem. Mi, ott van kamera? Nem, ember van. Ja, egy ember van. Na, így már azért sokkal jobb lámpával. Épp.
Képes van. Ah, nagyon jó. Még hozzá jó nagy. Hát az előzős ekkora volt. Igen. Nem volt... na mindegy. Ez mi? Találtam valamit. Na. Pénz! Tudom. Körbenézek, hát ha van még valami. Ezt szerintem ennyi. Ja. Mindjárt kész ez is. Ja. Egyelőre jók vagyunk. Hát már nem lett egészen. Egyelőre. De csak lámpa vagy most. Oké. Akárhonnan is nézem, de csak lámpa vagy. Kapcsolt ki viszont most. Tudom. Hogy? Egyébként ugyanoda megyünk vissza. Tudom. Van? Most? Hát én nem azt mondtam. Jó, én is. Itt óvatosan. Oda dobom. Menj oda, én majd oda dobom neked. Megáll útközben szopjuk. Tessék. De keveset ér. De vegyünk a harmadikra is. Nem tudom. Oda nem fogunk tudni. Szerintem menjünk. Mert a harmadikat nem fogjuk tudni kivenni. De azt írja, hogy várjuk meg a kimenekülési pontot, nem? Jó, hát akkor leülünk ide. Nézd itt Én egy... fordítok rosszul. Itt egy kellemes... Székén ide leültem, majd szólj, hogyha megjött. Vagy dobálozzunk a hullával. Mondjuk az csúnya dolog, de hát most nem tudok jobbat. 2 perc. 2 perc, de én addig unatkozni fogok. Én így bemegyek. Nem tudom. Ja, hogy ott is van egy... Buktassuk le magunkat, jó lesz az? Buktassuk le magunkat? Nem tudom. Dehogy is. Itt van erre valami? Nem. Láthatatlan fal. Ez mi? Ha aztán. Ja, hogy itt van egy izé. Hello. Aha, látom. Ez a bankeres. Jó. Hát a sokád meg kell várni, hogy elmenjen onnan. Hát akkor megvárjuk. Addigra megjön a kocsi is. Az még egy jó kérdés lesz, hogy hol fogunk kimenekülni. Mit csináltál? Észrevezettem magunkat véletlenül. Jó, itt van egy emberkénk. Úgy van. Na nyisd ki. Mi? Nyisd ki. De még nem köröznek a rendőrök. Úgy lövöldöz. Nem lövöldözök még. Na. Nincs kép. Taptuk. Ó. Na jó. Körtés laptop. Itt van egy ajtó. Amit csak C4-jel lehet. Helyett F-fel simán kinyitottam, ez zseniális. Volt. Szia! Én vagyok tovább, hogy tényleg nem jönnek még rendőrök. Nem, tényleg nem jönnek még. Hol vannak itt a... semmi... Ja, de. Hol az autó? Tutum. Itt is van egy. Ezt is kiszedjük. De ez egy rendőr. Pici kasszákat fosztogatok. Amúgy mehetünk. Szerinted, ha kiugrok az emeleten, az nekem fájni fog? Hát, hogy eset csinálodnám. Mert... Várjál? Én igyekeznék. Nem fájt. Oké, jövök. Leugrottam egy emeletet. Oké, fuss. Dobáljuk el a Én vagyok gránátjainkat. legelőbb, feltűnt? Na, ez egész jól sikerült. A végét elkúrtam. Hát, ez szándékos volt, nem? Félig igen, félig nem. Mindenki be akarta nézni abba a szobába, de valamiért úgy vettek észre, hogy nem tudtam visszamenni az ajtón, hogy el. Az igen, 98 000. Mennyi XP-t kapunk? Nézd már, meg van szintökös. 13 000, 16 000.
Nekem még 48 000 Waiting XP. for server. Server bácsi, nyomja már tovább. Csak a középsőt. Mindig a középsőt kell választani. Nem. Dehogy nem. Én azért azt nyomom, mert az úgyis ott. Oh. Menjek jobbra-balra. Na. Akkor... válasszunk egy pályát. Válasz egy pályát. Csak miért? Van Overkill and Javel Store. Annyit. Mennyi XP-t kapunk? Próbáljuk meg. Az De sem. akkor az én módszeremmel. Jó, Jó lesz az. oké. Mehet? Persze. Oké. Ezért is 11 000 XP-t kapunk, azt hiszem. Ha berontunk és ordibálunk? Hát, miért ne? Hát itt nem vásárolok szerintem semmit. Gondolkodok, hogy... nem tudom. Én rakom majd Rammert, te pedig majd ordibál. Hozzam a lokomotívot, vagy hozzam inkább a P9-et? Tök mindegy mit hozol. Legjobb esetben nem fognak kelleni. Hozom a lokomotívot. Kicsit elhanyagoltam. Mehetünk. Overkill. Jaj. 8-at kell kihozni. Mi? 8-at kell kihozni. Robert, Nem a tiarát. Tiarát könnyebb lenne. Tudom, mert az utáni egyre. Mi? Járókelők vennek észre mindjárt. Hol van? Ott van. Én bemegyek. Ami ordibálj. Oké. Lent vannak, gyere. Mindenki lent van a Mindig földön. ordibálok. Ez mi? Lelőhetem a civilt? Ne! Ez mi Fogja az volt? igyet. Na. Ment az autó így. Hát ezt így buktuk viszont. Szemetek. Miért? Hát overkill-en egy kicsit nehéz lesz. Szerintem ide a sarokba gyűjtjük. Ja, nem menjed, csak dobálom. Jó. Akkor már a széfeket nyissuk már ki. Mindjárt megyek oda. Ugye hátra megyek, megnézem, hogy mi újság. Oké, itt van hátul egy túszunk. Utca közepén is vannak utcaink. Oké, 2 túsz itt. Itt nincs semmi, akkor... Te gyere velem. Itt a széf. Jössz már? Gyere már. Hát idekint meg vannak meg tárgyak. Nem, neked mondom, ennek a szerencsétlennek. Na, ide, itt állj meg. Úgy, csücs. Ögyni, hozom a másikat. Gyere te is ide be. A healt, azt ide teszem föl. Ja, te feküdj, hogy. Hopp. Jaj. Megvan amúgy az összes ékszer. Meg tudom én, nézz körbe. Hát én most ilyen például hozom befele a begeket. De jönnek, haj de jönnek. Oké, ebből futás lesz, fézert hallok. Áó! Megvan, lelőttem. Hát jó, Csak de... nem látok semmit. Na. Majdnem kinyílt a szét. Ójaj.
Az isteni. Álló! Itt a szép nyitásnál lőnek. Hát lövöm én is, csak... Na végre. Megoldottuk. Bejebb hoztad a zsákokat? Most hozom ide be a maradékot innen kintről. Itt van meg 2 zsák tartalom, tök jó. Szép alapülem. Van ilyen. Ó, ne! Rámugrott valami! Oké. A széffel hogy állunk? Milyen szépen, meg kinyitottam. Előbb is Akkor sikerült volna, hogyha nem izélok. Én tényleg levisz fél HP-t. Mondom, hogy leviszi a fél HP-t. Bejött egy shield? Tudom. Ó, franc. De én most pakolok. Hát én meg így... Az zseniális volt, nem látok semmit. Ne. Jó, megvan. Mögötted van még. Én ezt fölveszem innen. Az Isten itt már. Oké, megúsztuk. Jó. Hoppá. Meghalt egy civil. Igen, az hogy? Megölted? Gránátba. Ja, mert ide behoztam őket. Na mindegy. Jó. Na most végleg életet hagy vegyek már fel. Hogy... Innen nem jönnek. Érte ninja, menj már innen a... Na végre. Szed? Felszed? Aha. Aha. Lehet lenni viszont magam. Már? Mert hazajöttek és hangosak. Ja. Jó. Leesett a kép. Oh, hello. Hey. Azért én belehalnék a shotgun lövésbe. Hol vagy? Ne! Na. Jó van. Hogy rugdos? Tapossál még meg 5-ször. Azaz, üssél, gyere! Igen, fekszem. Szólni luxus, mi? Én nem téged szedlek először. Kösz. Na neked meg van 10 másodperced. Az alatt meghalsz, feszedem. Bazd meg! Jó van. Elkurtam! Egy meghalt. Igen? Egy csak meg. Nem, megvan. Hogy tettelek fel ilyen gyorsan? Nem tudom. De megúsztuk. Épp hogy. Jó, kifogyott a shotim. Itt a táskákat. Vigyük? Szóval vannak táskák, amiket nem tudok hozzányúlni. Mihez nem tudsz hozzányúlni például? Azokhoz a táskákhoz. Melyikhez, ahol most vagy? Nem, amin a shield van, vagy a ajtó, vagy mit tudom én mihez. Itt oldalt? Aha. Ja, hol, hogy... hol vagy? Ezekhez. Tessék. Elkötözöm. Ja, megvan minden, oké, akkor menjünk. Az a baj, Arra. megint assault van. Ja, hogy itt ki van szedve az üveg. Oké, ez ki van szedve. Oké. Meg van ékszer. Hát nem tudom, nagyon sokan vannak. Én nem mondtam, hogy menjünk ki. Itt szerintem kidobálhatjuk. Dobált kéne, addig lövök meg őket. Azon vagyok, csak most bejöttek 4-en.
Elfogyott a gránátom. Szednek, ugye? Hát... Ja. LOL! Jaj, de szép az a gépfegyver ott az ajtókeretbe. Azt nézd már meg. Mi? Az ajtókeretbe itt, ahol állok. Igen, mert az bujkál. Bujkál, benne a falba, mi? Akár. Arra inkább segíthetnél. Csak szedtem egy kis lőszert. Oh, shield! Shield. Le tudod kapni? Ahogy hátba lőnek. Pakolok, tudod? Megvan. Ajaj. Már innen. Ott vagy a kamera. Gond van ott. Ott nagyon nagy gond van. Mi történt? Értem. Nem jó. Bejött. Nem jó, nem Ne jó. is több lőszerem. Ken van. Nem tudom, megvan-e. Két shieldes az ablakon már. Nem hiszem, hogy nem tudom Bocsánat, kilőni. gránát. Fú, vigyázz! Meghalt végre? Na végre. Nem. Hűha. Finomó. Az nincs. Max, ha összeszedsz, akkor van. Nekem élet kéne. Valamennyi. Szomorú. Ajaj. Mögöttünk shield. Zseniálisan jó. Látom. Nem jó, nem tudom kilőni. Jó, szép. Még egy. Még egy. Lőd. Hát ezt nem hiszem el. Jó. Szedjetek fel. Megcsinált. Engem lelőttek most. Előtted. Azt hittem, hogy lelövöd, Ebből mert fejjel lesz egy feladat. az zseniális. 3. De az mi? Halljál már meg, na végre. Melyik részére gondolok? Azzal volt probléma, hanem... Azt hogy? Ez honnan jött? Átment mögötted! Most már szürke a kép. Na jó. Szomorú. Hajj meg, hajj meg, hajj meg, hajj meg, hajj meg. Ajaj. Ja, az meghalt. Hello. Ezt a shieldet valahogy kapjuk már onnan ki. Lőd nagyon. Oké. Elfutás. Na most vigyük. Van nálam bag? Nincs nálam bag. Most induljunk. Induljunk. Menj át valahogy a túloldalára, én meg dobálom át. De nem tudunk bemenni, nem mi? Megint váltanom kell fegyvert. Nem jó. Erről ennyit. Van még túszunk? Ugye megnézem. Nincs túsz. Hát az jó. Na mindegy. Ja. Oké, kifogytam totálisan. Hát szomorú az élet. Én is. De te minden téren kifogytál. Majd Wolf megvéd. Ezen vajon... Aha, Nem. az jó. Ó, itt van lőszer, egy nagyon kevés. Hármat Hát, az tudok a virágot lőni. fogsz megváltani. Az biztos. 4 töltény. Ja. De most nem akarnak jönni? Ah, te jó Isten! Van tőled egy jobbra. Késelés! Ennyi volt kész, nem tudtam mit csinálni. Ez esélytelen. Hát esélytelen volt. Wolf De még volt. megcsinálja. Igen. Úgyse hal meg. Gyerünk! Lehet, hogy nem ilyen retardáltam kéne megcsinálni. Nem azzal volt a probléma, hogy kint az emberek, akik sétáltak, azok észrevettek minket. Jobban mondod, téged. Fogjuk rá, én hibám. Még egyszer?
Ja, kevésbé retardált. Oké. Ezt el kéne skippelni. Szerintem ha ezt megcsináltuk, akkor utána szerintem ennek a résznek ennyi. Na, akkor menjünk. Óvatosan. Nézzünk már körül, hogy emberkék vannak-e valahol. Itt jön egy ember. Hát egy őr. 2 ember jön, óvatosan. Jönnek emberkék. Én most őrre vadászom. Ez is jó. Bár most itt... Elszaladt! Miért szaladt el? Ön maradjak itt nézelődni? És ezt nem akarsz. Jó. Ez mi? Ez te voltál? Az őr. Itt egy őr. Most pikkeltem be, itt van. Tomi, ide gyere gyorsan! Nem tudok futni. Ez mi volt? Jövök. Én enne a másik őr, aki a téma segítségével megoldom. Tudsz válaszolni? Hát, Majd most ér... 3-at találod. Reméljük, hogy nem lesz feltűnő. Mi? Hát, hogy egymás után 2-nek szóltál be. Hát valaki nem volt a közelben. Nekem is van... LOL. Nem is tudtam, hogy nekem is van ilyen zsákom. Na mindegy. Hala. Ez... Ez én, de honnan? Szerintem szemből. Ez egy szoba. Itt van! Benn van az őre, pont ebbe a szobába. Ez necces volt. Na jó. Nem tudok most így nyilatkozni, hogy ez... Ez üres most. Gyere gyorsan ide, ez most üres. De nincs itt a safe. Haladdal. Nincs safe. Vigyázz! Mindenki be kell jutnunk valahogy. De most jön ide be. Hello. Oh. Ott van egy, aki telefonál. Tomi, gyorsan. Viszek egyet. Benn van egy. Egyelőre. Előttem. Egy push van. Igen, gyorsan. Elpussál, mert már izé szólnak, egy nem tudok lelőni. Oké, 2-ben van. 2, Nem, egy. Ja, Azt ki fog bakker. esni. Kiesett. Na mindegy. Beszarok. Jó, hát ha nem jön össze, akkor nem jön össze. Szép. Már jönnek a rendőrök. Hajjál meg! Gyere, üssél! Hát ez odébb tolt. Mit csinálsz? Ez mi? Miért lő ez ilyen erőset? Mert overkill. Ja, tényleg. Van safe? Szerinted? Nincs. Nem teszem le a healt. Hova gyűjtjük a begeket? Mit tudom én? Ide ledobjuk Egyik irányba rá. hátul nem lehet kijutni. Hello! Ledobjuk őket. A nagyokat kivettük. Hello! Elnézem, igen. Itt van egy. Mi ez a tűz? Erő. Ugye? Kicsit lőnek. 3. Hát jó. Akkor halljatok meg még. 5. Jó! 6. 7. 8. Jó van, megöltem a kicsiket, azt jönnek a nagyobbak. Urá. Oké, egy sarok... Oké, az meg eldőlt. Zseniális. Egy sarokba be... Hát nem sarokba, a falhoz hozzá
passzíroztam az összeset. És föláll a túsz. Hát hülye. Az a baj, hogy meg kéne... De nem tudom megkötözni se. Ez miért rohant ide be? Parancsold le. Hát leparancsoltam, csak utána megint elkezdtek lőni. Az meg fáj. Szerinted ez sikerül? Várjál, van itt egy túsz. Gyere csak. Gyere. Ide hátra, ni. Gyere. Te takarodj le. Gyere. De táskákra feküdj rá. Ne ezzéknek jó leszel. Na. Ami egy shield. Dash. Megvan. Bazd meg, jó. Igen, észrevettem. Gyere csak. Jó hátra vitted. Már hátulról is jönnek. Gyere már ide. Van itt egy szaladós. Nem hiszem el. Sotiba belehalt. Ja, leesek, meghalok. Vége, meghalsz. Vagy... Igen, ilyen... Még egyszer leesek és még egyszer leesek, meghalok. Érted? Nem jó, vigyázz. De hol vannak a táskák? Egy helyen van az összes táska, itt ahol vagy. Azért nem látok őket. Nem, úgy itt van egy még. Akkor meg vagyunk elméletileg. Dugd ki a fejed! Lol. Hát ezt nem hiszem el. Annyira imádom, amikor tűzharcon és beugrik a tűzharc kellős közepébe a túsz, megint megöltem egyet. Olyan nem egyet. Egyszer sikerült ez hang nélkül. Egyszer. Au. Az is, nézd meg, a túlszerc kellős közepén föláll. Ez hihetetlen. Gyere ide ide hátra a begekhez, itt egy heal, vedd föl. Hova? Most tettem le. Vedd föl a heal gyorsan. Azon vagyok. Oké. Ezt onnan kiszedtem oldalról. Megyek. Hello! Megvan, leszedtem. Ez is megvan. Miért keltél te föl Amit nem onnan? dob gránátokat az út túloldalára, hogy át tudjuk jutni. Megpróbálom. Vissza. Egy. Jó, most nem látok semmit, azt se tudom hol vagyok. Hol vagyok? Már vagyok, beakadtam. Jézusom! Hátul nagyon, hátulról. Nézd meg, mennyien vannak. Ne. Gyere ide. Tommy! Na. Vigyük a begeket? Jövök. Idehozom alád a begeket. Nem jó? Lőnek nagyon. Disconnect. Hát, ez szomorú. Reméljük, hogy vissza tud csatlakozni. Hát ez így. Nem hiszem el. Megint, jó van. Imádom a fézert is, ez a másik. Meghal. Nem hiszem el, persze, hogy most fogy ki. Menjél már a földet, a szerencsétlen, nincs kábelem hozzá. Meghal.
Így ki fogunk fogyni az időből nem, de a lőszerből mindenféleképpen. Hát ebből kifogytam. Kosoti. Jó, utolsó gránát szerintem, amit most eldobok. Többet nem tudok már dobni. Így is bejött egy. Nagyon jó. Hihetetlen. Hello. Oké. Na végre. Ó, de jó. Nem biztos, hogy vissza tud jönni RP, úgyhogy lehet, hogy nélküle fejezem be a részt. Na végre. Így is lehet, hogy ki fogok fogyni. Úgyhogy... Takarodjál már a földre. Hihetetlen. Hát ez hihetetlen. Abba már kifogytam, azt újra kell tölteni. Na végre. Feküdjetek már le, könyörgöm. Megadta magát. Ez az. Hát játok, hogy meg tudja adni magát, és ilyenkor, hogyha ki tudnám azt a skillt fejleszteni, akkor... ja. Sniper, tök jó. Ó, te jó Isten, jó, ez vége. Az... még jött egy ilyen... Ó, 2 is. Esélytelen. Chains azért megpróbál felszedni. És felszed. Szedj már föl. Hát nem szed föl. Hát ez sajnos ennyi volt. Táskákat éppen ott viszik. Na mindegy. Sajnos nem sikerült. Majd legközelebb megpróbálunk egy másikat. Ahol több szerencsénk van. Mert ez azért egy kicsit most nehéz volt. Overkilleket nem nagyon szoktunk csinálni, very hard és hardot szoktunk általában. Néha nagyon ritkán overkillt. Na mindegy. Majd akkor jön a folytatás. Valamikor, nem tudom, szerintem ez a videó még ma fölkerül. És akkor szerintem holnap megé lesz valamilyen videó, még nem tudjuk. Amire lehet számítani videóba, az Black Ops 2, Battlefield 3, ami így rövid távú, és akkor majd még később lesz még FIFA, azt is szeretném folytatni. Azon gondolkodom egy bajnokságon, hogy egy csapattal bajnokságot végigjátszok. Forma 1-be egy szezont kéne végig tolni. Az sem lenne rossz. És igazából ennyi. Meg még van az Assassin's Creed Black Flag, hogyha valakinek van rá igény. Esetleg. Na mindegy, csak ennyit akartam. Már ennyi. Majd jövünk a következő videóval, ami még nem tudom mi lesz, majd eldöntjük. Úgyhogy ez van. Sziasztok!